Sziasztok! Én Manuele vagyok. Előre szólok, egy kicsit nátás vagyok, szóval ha a hangom furában szól a szokásosnál, nem a mikrofon ment tönkre, csak az orrom. Az előző videóban arról meséltem, milyen érzés olasz gépészmérnökként élni Olaszországban, mennyibe kerül egy lakás Riminiben, és hogyan látom egy kicsit kívülről, belülről Magyarországot is. Most ugyanennek a történetnek egy másik oldalát szeretném megmutatni. Arról fogok beszélni, hogyan működik szerintem az intelligencia és a motiváció. És arról is, hogy nekem nehezebb volt-e kvantummechanikát tanulni, vagy magyarul. Már az elején szeretném leszögezni ezt, hogy nem szeretnék okosnak tűnni, és nem akarom azt sugallni, hogy én kitaláltam az életet. Ugyanazokkal a dolgokkal küzdök, mint bárki más. Ez a videó inkább őszinte önreflexió, nem pedig okoskodás. Aki látta az előző videót, az nagyjából tudja, hogyan jövök. Olaszország, gépészmérnöki tanulmányok a Bolognai Egyetemen, aztán egy PhD rezgések és kifaradás témában, tele fizikával és matematikával. Ezt most nem szeretném újra részletesen elmesélni. Inkább egy olyan részletet emelni ki a múltamból, ami talán kevésbé egyértelmű. Gyerekként kifejezetten nem szerettem a matematikát és a fizikát. Nem azért, mert buta lettem volna, hanem azért, mert nem motiváltak a tanárok. Az iskolában ez a két tantárgy nekem száraz és mechanikus volt. Feladatlapok, jegyek, hibaskeresés és nagyon kevés miért. Nem láttam, mi ennek az egésznek az értelme, csak azt, hogy még egy dolgozat, még egy felelés. Később, középiskolában volt egy tanárnő, aki teljesen másképp közelítette meg az anyagot, nem csak képleteket írt fel a tablára, hanem elmagyarázta, miért úgy működik a világ, ahogy. Látszott rajta, hogy lelkes, szereti azt, amit tanít, és ez egyszerűen átjött. Onnantól kezdve ugyanaz a matematika és ugyanaz a fizika hirtelen elkezdett értelmet nyerni. Nem az történt, hogy egyik napról a másikra zseni lettem, hanem az, hogy kattant valami. Rájöttem, hogy ha a magyarázat jó, és ha érzelmileg is kapcsolódom hozzá, akkor teljesen más szinten tudok figyelni és tanulni. Innentől már úgy mentem tovább az egyetemre, hogy kifejezetten szerettem a matekot és a fizikát, és valahol természetes volt, hogy ebbe az irányba megyek tovább. Ez az élmény nagyon erősen formálta azt, hogyan ma az intelligenciáról, a gondolkodásról, a tanulásról gondolkodom. Van egy Einsteinhez kötött idézet, amit biztosan sokan ismertek, de ide nagyon jól passzol. Valahogy itt szoktam magyarul mondani. Mindenki zseni, de ha egy halat az alapján ítélsz meg, hogy milyen jól tud fára mászni, akkor egész életében azt fogja hinni, hogy buta, hülye. Lehet vitatkozni azon, hogy valóban ő mondta-e, de az üzenet szerintem nagyon pontos. Ha valakinek az erőssége a logikai gondolkodás, a kreativitás, a nyelvérzék vagy a zene, de egy olyan rendszerben mérik, például egy munkahelyen, ahol ezek a dolgok alig számítanak, akkor nagyon könnyen tűnhet átlagosnak, sőt, kudarcosnak. Ez különösen igaz akkor, ha a mércét egy olyan munkáltató vagy a vezető állítja be, aki nem tudja vagy nem akarja motiválni az embereit. Nincs valódi visszajelzés, nincsenek értelmes célok, csak számok, táblázatok, KPI-ok. Ilyen környezetben ritkán születik lelkesedés vagy szenvedély, inkább csak megfelelési kényszer és fáradtság. És fordítva is igaz, ha valakit mindig olyan terepen mérnek, ami pont neki kedvez, akkor könnyen elhiszi, hogy ő mindent meg tudna csinálni, ha akarna. Szóval már itt látszik, hogy az, hogy valakit okosnak tartanak, vagy épp nem elég jónak bejegyeznek, önmagában nagyon félrevezető lehet. Sokszor többet árul el a mércéről és a rendszerről, mint az ember valódi képességéről. Ezzel kapcsolatban eszembe jutott egy beszélgetés, amit nemrég láttam a Friderikus podcastban. Újma Zsemislav Péter intelligencia kutató volt a vendég, és a videó nagyjából arról szól, hogy az intelligencia nagyon erősen összefügg az iskola és a munkahely előmenettellel, az egészséggel, a várható élettartammal, és hogy az egyéni különbségek nagy része genetikai eredetű,
amit ma már molekuláris genetikai vizsgálatok is alátámasztanak. Azt is hangsúlyozza, hogy a felnőttkori intelligenciát a családi háttér, az oktatás, a képzések csak minimálisan vagy alig tudják befolyásolni. És még olyan gondolatok is felmerülnek, hogy az iparosodott világban a természetes szelekció inkább az intelligencia ellen dolgozik. Én nem vagyok pszichológus, és laikusként nehéz eldönteni pontosan mennyire igaz ezekből, de az biztos, hogy valamilyen alapkognitív kapacitás tényleg számít. A saját tapasztalatom viszont az, hogy ugyanaz a nyers intelligencia szinttel két emberi teljesen más benyomást keltett. Attól függően, hogy mennyire érdekli az adott terület, és mennyi energiát tesz bele. Ha valami igazán érdekel, akkor sokkal többet olvasol róla, többet gondolkodsz rajta, többet kérdezel, gyakorolsz, kísérletezel, és kívülről nézve ez könnyen tűnhet úgy, mintha okosabb lennél, miközben valójában az érdeklődésed és a motivációd hozza ki belőled azt, amit amúgy is megvan. Szóval én úgy látom, hogy az intelligencia fontos, nem lehet teljesen félretenni, de az, hogy mibe teszed bele az energiádat, és mennyire érdekel ez a dolog, legalább akkor a különbséget tud okozni a teljesítményben, mint az, hogy hány pontot érnél el egy IQ-teszten. És ha már tévitekről beszélünk, néha nem csak Einstein jut eszembe, hanem valami egészen más, magyar rap. Volt egy időszak, amikor sokat hallgattam Tirpat, és nagyon megmaradt bennem a Fertőz című számának egy része. Most jön a videó legkellemetlenebb pontja, mert megpróbálok belőle idézni, félig mondva, félig rappelve, de előre szólok, a hangom és a ritmus érzékem is, hát finoman szólva fejlesztésre szorul. Nyugodtan nevessetek rajtam, én is ezen nevetek, de valahogy itt szól a refrén egy része. Támad a járvány, meg fertőz a szár, sok celeb testvérem megbetegített, nincsen itt tehetségtermő talaj, nem maradt már, épp ezért szembesítek, az agyadban tömve sok tévít gödör, ha beleestél, neked csak a média számít, készüljetek fel, most végig söpör, a tisztító tűz, amit tirpuska szállít. Most komolyan ennél a rosszabb előadást valószínűleg senki nem tud produkálni, mint én, de nem az a lényeg, hogy mennyire bénán rappeltem, hanem az üzenet. Ami nekem nagyon megmaradt, az ez a sor, az agyadban tömve sok tévít gödör, ha beleestél, neked csak a média számít. Ez szerintem gyönyörűen rámutat arra, hogy milyen könnyű telepakolni a fejünket tévhitekkel, és hogy a média, a celebvilág, a trendek nagyon erős képet tudnak adni arról, ki számít tehetségesnek, okosnak vagy sikeresnek, és arról is, hogy mi számít valóságnak. Nem akarok szélsőséges lenni, nem azt mondom, hogy minden média hazudik, vagy hogy ne ígyunk el semmit. Inkább arról van szó, hogy ha mindent gondolkodás nélkül elhiszünk, akkor nagyon könnyű elhinni például azt, hogy ha nem felelsz meg egy bizonyos sablonnak, akkor nem vagy elég jó. Vagy hogy bizonyos képességet értéktelenek, mások pedig túl vannak misztifikálva. Szóval nekem Einstein hala és Tirpa járványa ugyanarra mutatnak. Ha rossz mércét használsz, vagy hagyod, hogy kívülről programozzák beléd, hogy mi az értéked, akkor nagyon könnyen félrecsúszhat a saját önképed. Én ma már úgy fogalmaznám meg, hogy 3 dolog keveredik össze. Az első, valamennyi gondolkodási képesség, nevezzünk ezt intelligenciának. A második az, hogy érdekel-e igazán, amivel foglalkozok. És a harmadik az, hogy mennyire stabil a motivációd hosszú távon. Kibírod-e ezt a sok napot, amikor éppen semmi látványos nem történik. Ha ebből bármelyik majdnem nulla, akkor a végeredmény is majdnem nulla lesz. Akkor is, ha a másik 2 nagyon magas, szerintem. És itt jön be az, hogy mit jelent nekem kvantummechanikát tanulni, és mit jelent magyarul tanulni. Első ránézésre a legtöbben azt mondanák, oké, kvantummechanika biztosan nehezebb, mint egy nyelv. Papíron ez érthető. Kvantummechanikában jönnek a Hilbert-terek, operátorok, saját értékek, valószínűségi amplitúdok, miközben a magyar csak
egy nyelv, amit az emberek beszélnek az utcán, úgy mondanám. De az én szubjektív élményem egy kicsit más. A kvantummechanikához hazai pályáról érkeztem. Középiskolától kezdve szerettem a matematikát és a fizikát, az egyetemre úgy mentem, hogy ez lett a természetes közegem. Amikor először találkoztam kvantummechanikával, persze furcsa volt, de valahol éreztem, hogy ha végigmegyek a könyvön, számolok, rajzolok, gondolkodom, akkor előbb-utóbb össze fog állni. A magyar viszont teljesen más élmény volt. Nem latin, nem germán, nem szláv, nem hasonlít az olaszra, az angolra, semmire. Az elején, amikor a Hungarian Podot hallgattam vezetés közben, konkrétan azt éreztem, hogy egy folyamatos hang zúdul rám, és alig tudok belőle szavakat leválasztani. Semmilyen nyelvrokonság nem fogta a kezem. Ha csak az első hónapok érzését nézem, akkor magyarul tanulni sokkal reménytelenebbnek tűnt, mint kvantummechanikát tanulni. Aztán telt az idő, és valami érdekes történt. Ahogy kezdtem megérteni a magyar logikáját, egyre inkább azt éreztem, hogy ez egy hihetetlenül logikus, szinte már matematikai nyelv. A ragok, a képzők, a toldalékok, a magánhangzó harmónia, a sorrend, ez egész rendszer olyan, mintha lenne egy nyelvi formális kalkulus. És te ebben próbálsz eligazodni. Nagyon gyakran azt érzem, hogy amikor magyarul olvasok vagy írok, ugyanaz az agyterület dolgozik, mint amikor egy matematikai levezetést követek, vagy egy fizikai problémát próbálok megérteni. A magyar nekem nem csak még egy idegen nyelv, hanem egy logikai játék, ami ugyanúgy stimulálja az agyam, mint egy jó fizika vagy matek feladat. Lehet, hogy furán hangzik, de sokszor pont azért élvezem a magyar tanulását, mert ugyanúgy kattognak a fogáskerekek, mint kvantummechanika közben. Csak itt a változók helyett rágok, sorrendek és jelentés árnyalatok mozognak. Szóval, akkor mi a válasz arra a kérdésre, hogy nehezebb kvantummechanikát tanulni, vagy magyarul? Szerintem nincs jó válasz, nincs rá egyetlen jó univerzális válasz. Kvantummechanikát tanulni annak nagyon nehéz, akinek nincs erős matematikai alapja, és akit nem érdekel mélyen a fizika. Magyarul tanulni, másrészt pedig annak nagyon nehéz, akinek nincs érzelmi kötődése a nyelvhez, és nem látja benne azt a logikus szépséget, ami megfogja. Az én esetemben a kvantummechanika a szakmai életem természetes folytatása lett, részben annak köszönhetően, hogy középiskolában egy tanárnő át tudta adni a saját lelkesedését. A magyar nyelv viszont egy szerelemprojekt, senki nem kérte tőlem, senki nem várta el. Nem volt rá racionális pénzügyi ok, hogy ezzel foglalkozzak. Éppen azért a magyar tanulása talán többet elárul a motivációról és az érdeklődésről, mint az, hogy eljutottam kvantummechanikáig. Ha valamire mégis szeretném kifuttatni a videót, az talán az lenne, hogy valakit az iskolában vagy a munkahelyen okosnak tartanak, önmagában semmit nem garantál. Ha nincs valódi érdeklődés e téma iránt, hiába vagy gyors felfogású, az energia előbb-utóbb elfogy. Ha nincs hosszú távú motiváció és rutin, hiába jók az adottságaid, sok minden bent ragad a fejedben. És ha hagyod, hogy csak a média, a celebek és a tökéletes minták határozzák meg, mit gondolsz magadról, akkor nagyon könnyű tévitekbe esni, akár lefelé, akár felfelé. Szóval Einstein hala, tirpa járványa, a gyerekkori matek ellenérzésem, és a mai magyar és a kvantummechanika mániám számomra mind ugyanarra mutatnak. Hogy nem elég azt kérdezni, mennyire vagy okos, érdemes azt is figyelni, mi az, ami őszintén érdekel, és mi az, ami hosszú távon is visz előre. Ha van kedvetek, írjátok meg kommentben, nektek mi volt nehezebb, egy kemény természettudományos tárgy, vagy egy teljesen új nyelv. Ha tanultok egy nyelvet, vagy kvantummechanikát, nálatok mi a fő akadály? Idő, motiváció, logika, tanár, vagy teljesen más. Úgyhogy köszönöm, hogy meghallgattatok, és túléltetek az olasz akcentusos, náthás tirpát, akkor nagyon jó. Találkozunk a következő videóban. Köszönöm.